Laposra. Nézzük meg a boszorkányokat. Azt mondják, ilyenkor szoktak összegyűlni. Jaj, Jancsi, nem merek oda menni, nem, megrontanak bennünket. Dehogy rontanak meg, észre se fognak venni. Én akkor is félek, de azért veled megyek. Még azt mondják, nincs fel németen boszorkány, de még mennyi rövidesen meglátják. Engemet is megrontott egy hajdanán, egy romantikus, szép májusi éjszakán. Kedves kislány, jól vigyázzál magadra, ne menj ki a felnémeti Laposra. Oda járnak még ma is a boszorkák, ott rontják meg a sok felnémeti lányt. Ma is ott lesz nekik a találkozás, seprő hátán oda repül mind a hány. Majd számolják meg, mennyi lesz a boszorka. Képzeljék el, hogy mi csinosak voltak ők is valaha. Viszka fahatába, megkettőn, de nem ér vissza a sálam, a sorvába, a fekete ruhába, a vagyabálba, a sorvába, a fekete ruhába, zsebkönnyire mutatnak el a vagyabálba. Az meg a Marcsú nénék a falvégből. Az meg Júcsa néni a felvégből. Az meg Hozi Ángyal a sántról. Jaj, jaj, mit látok? Saját nagyanyámat. Jézus Mária, segíts meg bennünket! Kedves baszitársaim! Most, hogy ilyen szépen összegyűltünk, hát abmondó vagyok, főzzünk egy kis varázsitat magunknak, amitől majd mindannyian jobb erőre kapunk, mert higgyétek el, nagy szükségünk lesz ma este a jó erő létre. Na, gyújtsátok is meg a tüzet az üstalat, és már is fogjuk hozzá! Nézzétek már, ott még egy szerelmes pár üldögél. Micsoda? Hát őket el kell altatni, el kell varázsolni, hogy semmit se lássanak és halljanak! Amikor este üldök kritikor! Hogy merték ezekbe tenni a lábukat, ami felsőket? Ezt a merészséget! Na hát, akkor kezdjünk is hozzá a varázslathoz!
Mi van még? Igen, jöhet egy kis halikra. Ezt igazán halikra? Vízipókhálója, ezzel behálózhatod a férfiak szívét. Hát ez még csoda. Igen, azt hiszem, ez az előszomosan drága. Ha kell egy csönd varázs, emély, házban bármit kívánsz én, az üstben hordjon már, a leves marad mindig eléglemes. Szép szerelmes pár! Most rejám figyeljetek, amit én most elmondok te nektek. Vonjátok be szép szemeiteket, hogy semmit se ne lássatok. Fülejteket dugjátok be, semmit ne halljatok, amit történni fog. Ha jól viselkedtek, nem lesz semmi bajotok, de ha ellenkedtek, nem fogadtok szó, lesz nektek bajotok. Ebből a világból azonnal kimúltok. Megittuk a varázsitalt, megdöntöttük magunkat, induljunk a bosszibálba ma este és nem holnap. Kezdődjék a bosszi buli, mutassuk meg ma este, hogy mulat a bosszibálba, sok elnémet idegecske. Rúdbanya vagyok, azon csupa vas, körülmebe feketelre, majd nem ulas, be a sörnövába, a fekete ruhába, seprényére lovagolok el a banyafát. Kánkányát. Járjuk, járjuk, járjuk el hát a kánkán. Járjuk, járjuk.
mondja bálva, koszorú ruhába, fekete ruhába, zsebügyében mutatkozok, ez a mondja bálva. Éltessen addig az Isten, örömben és békés boldog életben. Legyen mindig mindenkinek jó napja, ezt kívánja a sok felnémeti boszorka.